Szia! Üdvözöllek a NetTanár csatornán. Mai epizódunk témája az univerzum egyik legmélyebb rejtélye. Hogyan keletkezhetett a világmindenség a semmiből, és egyáltalán mit értünk semmi alatt a modern fizika nyelvén? Lawrence M. Krauss A Universe from Nothing, azaz a Semmiből született univerzum című munkája alapján mutatom be, hogyan jutott el a tudomány odáig, hogy érdemben válaszoljon arra a kérdésre, amely évezredek óta foglalkoztatja az emberiséget. Miért van valami a semmi helyett? Mielőtt kezdünk, egy apróság. A támogatásodat nem kérem előre, de ha az előadás végére úgy ítéled meg, hogy értéket kaptál, sokat segítenél egy lájkkal, az algoritmus támogató kommenttel, feliratkozással vagy megosztással. Ha pedig extra támogatással is hozzájárulnál a technikai fejlesztésekhez, a csatornatagság, a szuperköszönet vagy a Ko-fi adományok is óriási segítséget jelentenek a fejlődésben. Igyekszem megszolgálni a figyelmedet. Most pedig folytassuk. Miért van egyáltalán bármi? A kérdés, hogy miért létezik bármi is, nem új. Filozófusok és teológusok évezredek óta töprengenek rajta, és sokáig úgy tűnt, hogy a tudomány ehhez nem tud érdemben hozzászólni. A hagyományos válasz egyszerű volt. Valaki vagy valami megteremtette a világot. De ez a válasz azonnal újabb kérdést szül. Ki teremtette a teremtőt? És ha a teremtőnek nem kell teremtő, akkor miért kellene az univerzumnak? A modern kozmológia meglepő fordulatot hozott ebbe az ősi vitába. Kiderült ugyanis, hogy a semmi és a valami közötti határ sokkal elmosódottabb, mint gondolnánk. A kvantummechanika és az általános relativitás elmélet együttesen olyan képet rajzolnak az univerzumról, amelyben a semmiből nem csak hogy keletkezhet valami, hanem bizonyos értelemben keletkeznie is kell. Ez a gondolat első hallásra abszurdnak tűnik. A hétköznapi tapasztalatunk azt súgja, hogy a semmiből nem lesz semmi. Ez annyira nyilvánvalónak látszik, hogy sokan axiómának, vagyis megkérdőjelezhetetlen alapigasságnak tekintik. Csak hogy a természet nem köteles igazodni az emberi intuícióhoz. A tudomány szépsége éppen abban rejlik, hogy rákényszerít minket, a világegyetemet úgy fogadjuk el, amilyen, nem pedig olyannak képzeljük, amilyennek szeretnénk. Amikor az univerzum statikus és örök volt. Képzeljük magunkat Albert Einstein helyébe 1916-ban. Éppen befejezte élete főművét, az általános relativitás elméletet, amely a gravitációt a téridő görbületeként írja le. Ez az elmélet gyönyörű volt matematikailag, és megmagyarázta a Merkur pályájának addig rejtélyes viselkedését. Einstein szíve hevesen vert, amikor a számítások pontosan kiadták a megfigyelt értéket. Később azt mondta, ez volt élete legerősebb érzelmi élménye a tudományban. De volt egy probléma. Az egyenletek szerint az univerzum nem lehet statikus. A gravitáció vonzóerő, tehát ha az anyag egyenletesen oszlik el a térben, előbb-utóbb össze kell omlania. Márpedig akkoriban mindenki meg volt győződve róla, hogy az univerzum örök és változatlan. A csillagok jönnek-mennek, de maga a kozmosz örökkévaló. Einstein annyira hitt ebben a statikus világképben, hogy inkább módosította az egyenleteit. Bevezetett egy új tagot, az úgynevezett kozmológiai állandót, amely egyfajta taszító erőként ellensúlyozná a gravitációt nagy távolságokon. Később, amikor kiderült, hogy az univerzum valójában tágul, ezt a lépését élete legnagyobb baklövésének nevezte. Azonban a történet itt nem ér véget, sőt, a legizgalmasabb része csak most kezdődik. A kozmológiai állandó ugyanis visszatért, méghozzá olyan formában, amelyre senki sem számított. A táguló világegyetem felfedezése. Georges Lemaitre Berga, pap és fizikus volt az első, aki 1927-ben megmutatta, Einstein egyenletei szerint az univerzumnak tágulnia kell. Amikor Einstein elé tárta az eredményeit, a nagy fizikus elutasítóan reagált. Állítólag azt mondta neki, hogy a matematikája helyes, de a fizikája förtelmes. Lemaitre nem adta fel. Továbbment, és 1930-ban azt javasolta, hogy ha az univerzum most tágul, akkor korábban kisebbnek kellett lennie. Ha elég messzire megyünk vissza az időben, minden anyag egyetlen pontban koncentrálódott. Ezt nevezte ő ősi atomnak. És ez az, ami később ősrobbanásként vált ismertté. A tudományos közösséget azonban nem Lemaitre elméleti munkája győzte meg,
hanem Edwin Hubble megfigyelései. Hubble jogászként kezdte pályafutását, aztán váltott, és a világ akkor legnagyobb távcsövével, a Wilson-hegyi Obszervatórium 100 hüvelykes műszerével kezdte tanulmányozni az eget. 1925-ben Hubble bebizonyította, hogy az Androméda köd nem a tejútrendszer része, hanem egy tőlünk független galaxis több millió fényévre. Egyetlen megfigyeléssel megsokszorozta az ismert univerzum méretét. De a java még hátra volt. 1929-ben Hubble és munkatársa Milton Humason közzétette azt a felfedezést, amely örökre megváltoztatta a kozmológiát. Megmérték távoli galaxisok távolodási sebességét, és rájöttek egy egyszerű összefüggésre. Minél messzebb van egy galaxis, annál gyorsabban távolodik tőlünk. Ez a Hubble törvény, és közvetlenül bizonyítja, hogy az univerzum tágul. Első hallásra ez azt sugallhatná, hogy mi vagyunk a világegyetem közepe, hiszen minden tőlünk távolodik. De ez optikai csalódás. Képzeljünk el pontokat egy felfújódó léggömb felszínén. Minden pont minden más ponttól távolodik, és minél messzebb vannak egymástól, annál gyorsabban. Nincs kitüntetett középpont, mert maga a tér tágul. Hogyan mérjük le az univerzumot? Ha az univerzum tágul, akkor két alapvető kérdés merül fel. Mennyi anyag van benne összesen, és ez hogyan befolyásolja a jövőjét? A gravitáció ugyanis fékezni próbálja a tágulást. Ha elég sok anyag van, az univerzum egyszer megáll és összeomlik. Ha kevés, örökké tágul. És van egy kritikus érték, ahol éppen egyensúly áll fenn. Ez a lapos univerzum. Az 1970-es években Vera Rubin, amerikai csillagász megdöbbentő felfedezést tett. Megmérte, milyen gyorsan keringenek a csillagok a galaxisok külső régióiban. És azt találta, hogy sokkal gyorsabban, mint ahogy az látható anyag gravitációja alapján várható lenne. Csak egy magyarázat volt. A galaxisokban sokkal több anyag van, mint amit látunk. Ezt nevezték el sötét anyagnak. A sötét anyag nem világít, nem sugároz, nem nyel el fényt. Csak a gravitációs hatásán keresztül érzékeljük. Ma már tudjuk, hogy körülbelül 5-ször annyi sötét anyag van az univerzumban, mint közönséges anyag. De még ez sem elég ahhoz, hogy lapos univerzumot kapjunk. Fritz Zwicky, svájci csillagász már az 1930-as években sejtette, hogy valami nincs rendben. A galaxis halmazokban a galaxisok olyan gyorsan mozogtak, hogy a látható anyag gravitációja nem tarthatta volna össze őket. Zwicky zseniális volt, de nehéz természetű, kortársai ritkán vették komolyan az ötleteit. Pedig igaza volt. Zwicky azt is javasolta, hogy használjuk a gravitációs lencsehatást a galaxishalmazok tömegének mérésére. Einstein megmutatta, hogy a fény elhajlik a tömeges testek körül, mert a tömeg meggörbíti a teret. Ha egy távoli galaxis mögött egy galaxishalmaz áll, a halmaz gravitációja felnagyítja és eltorzítja a hátsó galaxis képét, mint egy kozmikus nagyító. Az 1990-es években a Hubble űrteleszkóp gyönyörű képeket készített erről a jelenségről. A CL 0024 plusz 1654 jelű galaxishalmazról készült felvételen jól láthatók a háttérgalaxisok eltorzított, megnyúlt képei. A torzulás elemzéséből pedig kiszámítható, mennyi anyag okozza a fényhajlást. Az eredmény megdöbbentő volt. A halmazokban 40-szer annyi anyag van, mint amennyit a csillagok és a forró gáz tesz ki. És ez az anyag nem a galaxisokban koncentrálódik, hanem köztük, egyenletesen eloszolva. Az ősrobbanás visszhangja. Az ősrobbanás elméletnek 3 fő bizonyítéka van. Az első a Hubble tágulás. A második az, hogy az univerzumban megfigyelt könnyű elemek, a hidrogén, hélium és lítium aránya pontosan megegyezik azzal, amit az elmélet előre jelez a forró, sűrű ősrobbanás első perceire. A harmadik pedig a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás. Ha az univerzum egykor forró és sűrű volt, akkor az akkori sugárzásnak még ma is láthatónak kellene lennie, csak nagyon lehűlve. 1965-ben 2 mérnök, Arno Penzias és Robert Wilson, akik éppen egy mikrohullámú antennát teszteltek New Jerseyben, furcsa zajt észleltek. Bárhová fordították az antennát,
ugyanazt a gyenge, mikrohullámú sugárzást mérték. Először azt hitték, galambürülék okozza a problémát. Kitakarították az antennát, de a zaj megmaradt. Amit találtak, az a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás volt, az őslobbanás maradványsugárzása, amely ma körülbelül 2,7 Kelvin hőmérsékletű. Ez a felfedezés Nobel-díjat ért, és végleg megerősítette az ősrobbanás elméletét. De ez a sugárzás többet is elárul. Ha elég pontosan megmérjük, láthatjuk benne az ősuniverzum térképét. Abból az időből, amikor az univerzum körülbelül 380 000 éves volt. Ekkor vált a kozmosz átlátszóvá. Előtte a forró plazma nem engedte át a fényt, utána a lehűlt anyag már igen. A bumerang, vagyis bumerang kísérlet 1997-ben léggömböt küldött az Antarktisz fölé, amely 2 hét alatt megkerülte a kontinenst, miközben a mikrohullámú eget térképezte. A képeken apró meleg és hideg foltok látszottak. Ezek az ősuniverzum sűrűség ingadozásai, amelyekből később galaxisok és galaxis halmazok lettek. A foltok mérete kulcsfontosságú információt hordoz. Ha az univerzum lapos, a foltok átlagosan 1 fokos szöget zárnak be az égbolton. Ha görbült, más a méretük. A bumerang adatai, majd a sokkal pontosabb Wilkinson mikrohullámú anizotrópia szonda és a Planck műhold mérései egyértelműen megmutatták, az univerzum lapos, 1%-os pontossággal. A 2018-as Planck adatok szerint az univerzum kora 13,8 milliárd év, és ez az érték 4 értékes jegyre pontos. A semmi fizikája. Most érkeztünk el a történet egyik legkülönösebb fejezetéhez. Mit is értünk semmi alatt? A hétköznapi értelemben a semmi az, ahol nincs semmi. Üres tér, anyag és sugárzás nélkül. De a kvantummechanika szerint az üres tér egyáltalán nem üres. Paul Dirac, brit fizikus, 1929-ben egyesítette a kvantummechanikát Einstein speciális relativitás elméletével. Az egyenlet gyönyörűen működött, de volt egy kellemetlen következménye. Az elektronok mellett léteznie kellett egy új részecskének is, amely mindenben azonos az elektronnal, csak ellentétes töltésű. Dirac először azt hitte, ez a proton, de a proton 2000-szer nehezebb az elektronnál, tehát ez nem stimmelhetett. 2 évvel később kísérleti fizikusok felfedezték a pozitront, az elektron antirészecskéjét. Dirac egyenlete okosabb volt, mint ő maga, ahogy később maga is elismerte. Ma már tudjuk, hogy szinte minden részecskének van antirészecskéje, és amikor találkoznak, kölcsönösen megsemmisítik egymást, tiszta energiává alakulva. Richard Feynman, zseniális fizikus megmutatta, miért szükségszerű az antirészecskék létezése. A kvantummechanika és a relativitás elmélet együtt azt követeli, hogy a részecskék időnként fénynél gyorsabban mozogjanak, de csak olyan rövid időre, hogy ne lehessen közvetlenül megfigyelni. A fénynél gyorsabban mozgó részecske pedig matematikailag egyenértékű egy visszafelé haladó részecskével. Egy visszafelé mozgó elektron ugyanúgy viselkedik, mint egy előrefelé mozgó pozitron. Ez azt jelenti, hogy az üres térben folyamatosan részecske-antirészecske párok bukkannak fel a semmiből, majd villámgyorsan megsemmisítik egymást. Ezeket virtuális részecskéknek nevezzük. Nem mérhetjük őket közvetlenül, de a hatásuk nagyon is valós. 1947-ben Willis Lamb és Robert Rutherford megmérte a hidrogénatom energia szintjeit minden addiginál pontosabban. Azt találták, hogy Dirac egyenlete önmagában nem adja meg a pontos értékeket. Azonban, ha figyelembe vesszük a virtuális részecskék hatását, a számítás és a mérés tökéletesen egyezik. 10 milliárdból 1 részre pontos egyezésről beszélünk. Ez a fizika legpontosabb előrejelzése. A virtuális részecskék nem csak a hidrogénatom energiáit befolyásolják. A testet tömegének nagy része tőlük származik. A protonok és neutronok, amelyekből állsz, 3 kvarkból épülnek fel. De a kvarkok tömege csak töredéke a protonnak. A hiányzó tömeget a virtuális részecskék és az őket összekötő mezők energiája adja. A sötét energia forradalma. 1995-ben Krauss és Michael Turner különös ötlettel állt elő.
A megfigyelések szerint az univerzumban a sötét anyaggal együtt is csak annyi anyag van, amennyi egy lapos univerzum kritikus sűrűségének mintegy harmada. De ha az univerzum lapos, és minden jel erre utalt, akkor a hiányzó 70%-ot valami másnak kell kitöltenie. Javaslatuk az volt, hogy az üres tér maga rendelkezik energiával. Ez az energia nem hígul a tágulással, mert magához a térhez kötődik. Minél több a tér, annál több az energia. És ami még különösebb, ez az energia taszító gravitációs hatású. A kollégák többsége mosolygott az ötleten. Túl őrültnek tűnt. De 3 évvel később kiderült, hogy igazuk volt. 2 független kutatócsoport, az egyik Saul Perlmutter, a másik Brian Schmidt vezetésével szupernovákat használt az univerzum tágulási történetének feltérképezésére. Bizonyos típusú robbanó csillagok, az 1-es A típusú szupernovák szabványos gyertyaként szolgálnak. A fényességükből meg lehet határozni a távolságukat. A távolság és a vörös eltolódás összevetéséből kiderül, hogyan változott a tágulás üteme az idők során. A várakozás az volt, hogy a tágulás lassul, hiszen a gravitáció fékező erő. De a szupernovák halványabbak voltak, mint kellett volna. Ez csak egyféleképpen magyarázható. A tágulás gyorsul. A felfedezés akkora sok volt, hogy a Science magazin 1998-ban az év tudományos áttörésének választotta egy döbbent Einsteint ábrázoló borítóval. Perlmutter, Schmidt és Adam Riess 2011-ben fizikai Nobel-díjat kapott érte. Azóta rengeteg független mérés megerősítette az eredményt. A kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás, a galaxisok eloszlása, a galaxis halmazok szerkezete, minden ugyanarra mutat. Az univerzum energiájának mintegy 68%-a az üres térben van. Körülbelül 27% sötét anyag, és csak 5% közönséges anyag. A csillagok, bolygók, te és én, mindez az univerzum kevesebb, mint 5%-a. Az ingyenebéd az univerzum végén. Ha az üres tér energiával rendelkezik, és ez az energia taszítja egymástól a teret, akkor az univerzum korai pillanataiban valami figyelemreméltó történhetett. Alan Guth 1981-ben ismerte fel, hogy ha a fiatal univerzumban az üres tér energiája átmenetileg nagyon magas volt, az univerzum drámaian gyorsan tágulhatott, exponenciálisan, minden pillanatban megduplázva a méretét. Ezt a folyamatot inflációnak nevezzük. Néhány pillanatnyi infláció során egy atommagnál kisebb térrész nagyobbra nőhet, mint a ma látható univerzum. És ami a legmeglepőbb, ehhez nem kell energiát befektetni. Hogyan lehetséges ez? A gravitáció miatt. A gravitáció különleges abban, hogy negatív energiát is megenged. Ha egy labdát feldobsz, van mozgási energiája és gravitációs potenciális energiája. A kettő összege állandó. Ha a labdát éppen a szökési sebességgel dobod fel, a teljes gravitációs energiája pontosan nulla. Egy lapos univerzumban, és csak is egy lapos univerzumban, a tágulásban résztvevő minden galaxis átlagos gravitációs energiája pontosan nulla. A pozitív mozgási energia éppen kiegyenlíti a negatív gravitációs potenciált. Ez azt jelenti, hogy az infláció végén, amikor a hamis vákumenergia átalakul hővé és anyaggá, a keletkező univerzum teljes gravitációs energiája nulla marad. Kapsz egy tele univerzumot, tele anyaggal és sugárzással, és az egészért nem kell fizetned semmit. Guth találóan nevezte ezt a kozmikus ingyenebédnek. A lapos univerzum titka. Miért éppen lapos az univerzum? Ez a kérdés évtizedekig gyötörte a kozmológusokat. A probléma az, hogy a lapos állapot instabil, mint egy ceruzahegyre állított ceruza. A legkisebb eltérés a lapostól idővel csak nő. Ha az univerzum 1 másodperces korában csak kicsit is eltért volna a lapostól, ma már milliószorosan eltérne. Az infláció megoldja ezt a problémát. Ahogy egy léggömb felszíne laposabbnak tűnik, ha felfújjuk, úgy az exponenciálisan táguló univerzum is egyre laposabbá válik. Akármilyen görbült volt az univerzum az infláció előtt, utána gyakorlatilag tökéletesen lapos. De van még egy csavar. A kvantummechanika szerint még az üres tér sem teljesen egyenletes.
Apró fluktuációk vannak benne, részecskepárok bukkannak fel és tűnnek el. Az infláció során ezek a parányi ingadozások kozmikus méretűvé nagyítódnak és befagynak. Amikor az infláció véget ér, ezekből a kvantumfluktuációkból lesznek azok a sűrűség ingadozások, amelyekből galaxisok és csillagok keletkeznek. Ez az egyik legbámulatosabb állítás a modern kozmológiában. Te és én, a Föld, a galaxisunk, minden, amit látunk, végső soron kvantumfluktuációkból származik. A semmi apró remegéseiből. Az univerzum sivárjövője. Ha azt hitted, hogy a történetnek itt vége, tévedsz. A folytatás nem éppen vidám. A sötét energia dominálta univerzumban a jövő komor. A tágulás gyorsul. Jelenleg a legtávolabbi látható galaxisok már majdnem fénysebességgel távolodnak. Körülbelül 150 milliárd év múlva a ma látható összes galaxis, a mi lokális csoportunkat kivéve, átlépi a kozmikus horizontot. A fényük többé nem ér el minket. Számunkra megszűnnek létezni. 2 billió év múlva minden nyom eltűnik. A kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás olyan halványra húzódik, hogy észlelhetetlen lesz. A tejútrendszer és az Androméda egybeolvad egyetlen hatalmas galaxissá, de rajta kívül semmi más nem lesz látható az egész univerzumban. Ha akkor élnének csillagászok, azt látnák, amit a mi őseink láttak 100 évvel ezelőtt. Egyetlen galaxist, körülvéve végtelen üres sötétséggel. Minden bizonyíték eltűnik, amely az ősrobbanásra, a tágulásra, a sötét energiára utal. A legjobb tudósok, a legjobb műszerekkel, a leglogikusabb gondolkodással teljesen téves képet alkotnának az univerzumról. Van ebben valami mélyen nyugtalanító. A tudomány büszkesége, hogy a bizonyítékokat követi, bárhová vezetnek. De mi van, ha a bizonyítékok eltűnnek? Mi van, ha éppen most, ebben a kozmikus pillanatban élünk, amely egyedülállóan alkalmas az univerzum igazi természetének megértésére? A multiverzum és a végtelen lehetőségek. Az infláció elméletének van egy kellemetlen következménye. Ha egyszer elkezdődött, valószínűleg soha nem ér véget teljesen. Mindig lesznek régiók, ahol a kvantumfluktuációk továbbhajtják az inflációt, és csak helyenként áll le, buborékokat hozva létre. Minden buborék egy külön univerzum lehet saját fizikai állandókkal. Ez a kép, az örökkévaló infláció és a multiverzum provokatív. Sokan úgy érzik, hogy a tudomány felmondja a szolgálatot, ha olyan dolgokról beszél, amelyeket elvileg sem figyelhetünk meg. De a multiverzum nem hívők találmánya, akik ki akarnak bújni a teremtő szükségessége alól. Ez az infláció természetes következménye. A Húr-elmélet is hasonló irányba mutat. Ez az elmélet, amely megpróbálja egyesíteni a kvantummechanikát a gravitációval, matematikailag csak 10 dimenzióban konzisztens. A 6 extra dimenzió össze van tekeredve. Olyan kicsi, hogy nem látjuk. De ahányféleképpen összetekeredhetnek, annyiféle fizika jöhet ki a végén. Egyes becslések szerint 10 az 500-on különböző lehetőség van. Ha ez igaz, a fizikai állandók nem fundamentális igazságok, hanem környezeti véletlenek. Azért ilyen értékűek, mert mi olyan univerzumban élünk, ahol ezek az értékek megengedik az élet kialakulását. Más univerzumokban más értékek vannak, de ott nincs senki, aki megkérdezné miért. Ez az antropikus érvelés sokak számára kielégítetlen. Úgy érzik, nem válasz, csak megkerüli a kérdést. De a természet nem tartozik nekünk azzal, hogy kielégítő válaszokat adjon. Richard Feynman szavaival: a célunk nem az, hogy megtaláljuk az egyetlen fundamentális törvényt, hanem hogy megértsük, hogyan működik a világ. Ha kiderül, hogy a törvények véletlenszerűek, akkor így van, a semmi instabil. Most érkeztünk el a végső kérdéshez. Eddig láttuk, hogyan keletkezhet anyag és sugárzás az üres térből az infláció során. De mi van, ha maga a tér sem létezett? Keletkezhet-e az űr a semmiből? A kvantummechanika és az általános relativitás elmélet együtt azt sugallja, hogy igen. Ahogy virtuális részecskék folyamatosan felbukkannak az üres térben, úgy virtuális terek is bukkanhatnak fel a semmiből. Ha egy ilyen buborék éppen a megfelelő tulajdonságokkal rendelkezik,
és a kvantummechanika szerint minden megengedett tulajdonság előbb-utóbb megvalósul, akkor inflálni kezd, és valódi univerzummá válik. Stephen Hawking és James Hartle kidolgozott egy matematikai keretrendszert annak leírására, hogyan jöhetnek létre univerzumok a semmiből. Alex Vilenkin szintén megmutatta, hogy a kvantumgravitáció lehetővé teszi, sőt, valószínűleg megköveteli univerzumok spontán keletkezését. A tanulság nem az, hogy bizonyítottuk a teremtő szükségtelenségét. A tanulság az, hogy a semmi, ahogy a fizika érti, nem stabil. A semmi hajlamos valamivé válni. Ahogy Frank Wilczek Nobel-díjas fizikus fogalmazott, a semmi instabil. Ez nem jelenti azt, hogy nincs többé tennivalója a filozófiának vagy a teológiának. De azt igen, hogy nem hivatkozhatnak többé a józanészre, amikor azt állítják, hogy a semmiből nem lehet valami. A természet kiderült, hogy ravaszabb, mint a józanész. Mit tanulhatunk mindebből? Talán azt, hogy a világegyetem nem tartozik nekünk semmivel. Nem köteles értelmet adni az életünknek, és nem köteles olyan lenni, amilyennek szeretnénk. De ez nem ok a csüggedésre. Ahogy Jacob Bronowski írta, álom vagy rémálom, a tapasztalatainkat úgy kell megélnünk, ahogy vannak, és éberen kell élnünk. Az univerzum csodálatosabb, mint bármi, amit a képzeletünk kitalálhatna. A semmiből keletkezik, és talán a semmibe tér vissza. Közben mi itt vagyunk, csillagporból lettünk, és egy rövid pillanatra képesek vagyunk visszanézni a kezdetekre. Ez elég ok az alázatra és az ünneplésre is. Köszönöm, hogy végignézted ezt az epizódot. Ha elgondolkodtatott, írj róla kommentet, kíváncsi vagyok a véleményedre. Ha értéket kaptál, támogass egy lájkkal vagy feliratkozással, és nézd meg a csatorna többi videóját is. A csatornatagok extra tartalmakhoz férhetnek hozzá. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!